A történelemben vannak történetek, amik nem azért maradnak életben, mert igazak, hanem mert hasznosak. Hasznosak a félelemnek, a dűnnek, hasznosak annak a csendes megkönnyebbülésnek, amit akkor érzünk, amikor végre rámutathatunk valamire, és azt mondhatjuk, na ez az oka mindennek. A Project Bluebeam pontosan ilyen történet, olyan, mint egy sötét sarokban felejtett láda a padláson. Akár üres, akár tele van, a por és a csend már önmagában is elég, hogy az ember óvatosabban lélegezzen. És amikor az ember óvatosabban lélegzik, hajlamos hinni. A legenda állítása egyszerű, már-már elegáns. A világot át lehet rendezni úgy, hogy a tömeg még tapsoljon is hozzá. Nem bilincs kell, hanem koreográfia. Nem lánc, hanem narratíva. A legjobb börtön az, aminek a falait az ember saját szemével rakja össze. Mert azt hiszi, így biztonságosabb. A Bluebeam mitosza azért működik, mert a modern ember a valóságot már régen közvetítve éli meg, képernyőn, hírcsatornán, értesítésen, felugró ablakokon keresztül. A történelemben először a világ eseményei nem ott történnek, ahol állsz, hanem ott, ahol nézed. És nézni kényelmes. Képernyőn minden tisztább, mindennek van címe, zenei aláfestése és a legfontosabb, minden magyarázható. A Bluebeam valójában nem is egy összeesküvés elmélet a klasszikus értelemben, hanem egy grandiózus forgatókönyv. A lényege, a valóságot úgy lehet szerkeszteni, mint egy dokumentumfilmet, csak itt a nézők nem tudják, hogy nézők. Mert a legenda szerint eljön majd egy időszak, amikor a világ egyszerre kezd furcsán viselkedni. Apró repedések a megszokott rendben, néha a hírek hangja túl szemtelen, néha az események túl jól illeszkednek egymásba, néha pedig mintha mindenki ugyanazt a mondatot ismételné, csak más nyelven. És itt lép be az emberi psziché egyik legszebb hibája, a mintakeresés. Az ember úgy van összerakva, hogyha 3 pontot lát, már vonalat húz közéjük, ha 5-öt, már csillagképet nevezel, ha pedig elég sokat, akkor sorsot. A Bluebeam nem azt mondja, hogy az embereket le kell győzni, azt mondja, hogy az emberek magukat győzik le, ha a megfelelő tempóban kapják a megfelelő ingereket. Először zavart, aztán félelmet, aztán egy ígéretet, rendet. A mitosz itt válik igazán modernné, mert régen a hatalomnak katonák kellettek, most elég egy trend. Régen falakat építettek, most elég, ha a fejünkben nő fel a kerítés, és mi őrizzük. Finom irónia? Talán az, hogy a szabadság szó sosem volt ennyire népszerű, miközben a mindennapokban ritkán volt ennyire feltételekhez kötve. A szabadság ma gyakran úgy néz ki, mint egy gomb, elfogadom. A Bluebeam szerint a nagy trükk az, hogy az emberiség egyszerre veszíti el több kapaszkodót, biztonságérzetet, közös igazságot, közös ellenségképet, majd mindezt egy új központi magyarázat pótolja. És itt van a történet legcsábítóbb része, az a gondolat, hogy a káosz nem káosz, csak terv. A terv gondolata ugyanis altató, ha terv van, akkor valaki irányít, ha valaki irányít, akkor a világ mégis érthető, még ha gonosz is, legalább érthető. A legenda ráadásul a legjobb alapanyagból dolgozik, valós történelmi árnyékokból, olyasmikből, amikről már kiderült, hogy tényleg megtörténik, titkos programok, félrevezető narratívák, propaganda manipuláció, és amikor az ember egyszer megtanulja, hogy a valóság néha tényleg csúszkál, onnantól minden gyanúsabban fénylik. Ebben a világban a Bluebeam egy szuper magyarázat. Miért tűnik úgy, hogy a tömeg néha önként ad fel dolgokat? Miért fogad el új szabályokat a félelem idején? Miért tud egy történet gyorsabban terjedni, mint a cáfolata? Mert a cáfolat munka. A legenda meg egy késztermék. Levehető a polcról, megnyugtatóan sötét. Pont annyira hihető, hogy vitatkozni lehessen róla, és pont annyira homályos, hogy sose lehessen végleg lezárni. És ha valamit sosem lehet lezárni, az örökké él. A Project Bluebeam ezért veszélyes és ezért vonzó. Nem azért, mert bizonyított, hanem mert a modern világban, ahol a valóságot közvetítik, egyre nehezebb különbséget tenni aközött, ami megtörténik, és aközött, amit megtörténetnek éreztünk. És néha az érzés erősebb, mint a tény. Mi lenne, ha a Bluebeam nem egy konkrét titkos projekt neve lenne, hanem a modern kor ösztönös képlete? Előbb pánik, aztán megváltó narratíva, végül önkéntes engedelmesség. Van egy mondás, amit a régészek ritkán mondanak ki hangosan, mert babonásnak tűnne. A föld néha akkor adja vissza a titkait, amikor a felszínen éppen túl sok a rend. A legenda szerint a Project Bluebeam első lépése pontosan erre épít. Nem a csillagokra és nem is az idegenekre, még csak nem is a látványra, hanem a talajra, a láthatatlanra, arra, amit az ember ösztönösen is tisztel, a mélységre. A logika egyszerű és éppen ezért ijesztően elegáns. Ha el akarod venni az emberektől a régi kapaszkodókat, ne a hitet támad meg közvetlenül. A hit ugyanis olyan, mint a családi ezüst. Ha nyíltan rárontasz, harapni fognak. Ehelyett tedd azt, amit a történelem mindig is tett, szerezz új történeteket. Új leleteket, új szövegeket, új bizonyítékokat.
Olyanokat, amik nem mondják ki, hogy hazugság volt, csak annyit suttognak, lehet, hogy félreértettétek. És néha egyetlen ilyen mondat elég, hogy meginogjon egy évszázad. Az első fázis megrázza a világot, és megrázkódtatás után hirtelen felfedezések érkeznek, mintha a valóság egy gondosan megírt sorozat új évadba váltana. A trükk nem az, hogy mindenkinek el kell hinnie valami újat, elég, ha mindenki kételkedni kezd abban, ami régi, mert a kételj ragályos, nem kell hozzá hit, elég hozzá fáradtság. Az ember nem azt mondja, ez biztos igaz, csak azt, lehet benne valami, és onnantól már nyitva van az ajtó. Most jön a kellemetlen rész. A legenda első lépése szerint mindezt lehet gyorsítani. A felfedezés nem csak úgy történik, hanem meg van segítve. A Föld megmozdul, stratégiai helyeken, pont annyira, hogy a régi rétegek felrepedjenek, és a mélyből előkerüljenek olyan tárgyak, amelyek átírják a történetet. A modern világban ehhez már nem kell isteni harag, elég egy markológép és egy jó időzítés. A természetet ugyanis nem mindig a természet mozgatja. Az ember megtanulta piszkálni a bolygót, bányászni, fúrni, repeszteni, kiszívni, visszanyomni. Ezt nem misztikusan mondom, csak úgy, ahogy egy öreg térképész beszél a folyókról. Tudja, hogy az ember képes medret váltani. És ha a bolygó képes reagálni, akkor a kérdés mindig ugyanaz. Ki tudja ezt a reakciót a saját narratívájában éleszteni? Mert a földrengés önmagában csak rengés. A földrengés magyarázattal már üzenet. A legenda szerint a rengések utáni felfedezések célja nem az, hogy egy új vallás rögtön a helyére lépjen, az túl gyors lenne, túl gyanús. Az első cél inkább a talaj fellazítása. Először csak annyi történik, hogy az emberek elkezdenek másképp beszélni. A pap óvatosabban fogalmaz, a tudós egy új lábjegyzetet ír, a hírek azt mondják, friss kutatások szerint, és a közönség, ahogy mindig, bólogat, mert a friss szóban van valami veszélyesen hipnotikus, mintha a régi automatikusan romlott lenne. A történelem tele van olyan pillanatokkal, amikor egy lelet vagy egy szöveg nem döntött romba mindent, csak kimozdította a biztosnak hit formákat. Nem szétrobbantotta a hitet, csak megmutatta, hogy a hitnek vannak repedései, amiket addig szőnyeg alá söpörtek. És itt jön a Bluebeam lépcső pszichológiája. Ha az embereket bizonytalanságban tartod, elkezdenek új rendet keresni. Nem azért, mert irányítani akarod őket, hanem mert az emberi lélek utálja a lebegést. A legenda állítása szerint ebben a fázisban nincs szükség szupergonosz mozdulatokra, nem kell világuralmi monológ, elég az, amit a modern világ tökéletesre csiszolt. Információs zaj. Egy kicsi felfedezés, itt egy új értelmezés, ott egy botrány, amott egy szakértő megszólalása, majd egy másik szakértő cáfolata. A végeredmény, senki sem biztos semmiben, és ettől mindenki fáradt. A fáradt ember pedig hálás annak, aki egyszerű választ ad. És a legenda szerint pontosan ekkor lép be a New Age jellegű összeolvasztott, könnyen fogyasztható, konfliktusmentes, globális szellemiség. Nem úgy, mint egy hódító hadsereg, hanem úgy, mint egy kényelmes takaró. Nem azzal kezd, hogy felejtsd el a régit, hanem azzal, hogy minden vallás ugyanarról beszél, csak félreértettétek egymást. Ez a mondat békésnek hangzik, olyan, mint egy diplomáciai közlemény, csak van benne egy finom csavar. Ha minden ugyanaz, akkor a különbségek, vagyis a gyökerek feleslegessé válnak. A gyökerek nélkül pedig a fák, könnyebben átültethetőek. Igen, ez így még mindig csak legenda, de a jó legenda attól jó, hogy a valóságba kapaszkodik. És a valóságban létezik egy jelenség, az emberek hajlamosak a bizonytalanság idején a nagy magyarázatok felé fordulni. Az egyszerűbb, kerekebb történetek felé. Olyanok felé, amikben van eleje, közepe, vége, és van valaki, aki tudja. A Bluebeam első fázisa ezért ravasz, nem azt követeli, hogy higgy, csak az, hogy kételkedj. És amint elindul a kételj, a következő lépcső már sokkal könnyebben épül. A látvány, az ég. Mi lenne, ha a világ rengései valójában nem a földkéregben lennének a legfontosabbak, hanem abban, ahogy a tömegek egyszerre kezdenek el új értelmezések után kapkodni, és közben észrevétlenül elveszítik a régi, stabil történeteiket. Van egy furcsa dolog az emberrel. A föld alatt gyanakvó, a föld felett viszont áhítatos. A mélységből előkerülő tárgyakról vitatkozik, az égből érkező jelenségre viszont ösztönösen azt mondja, ez biztos valami. Talán azért, mert a mennyezet mindig jobban működött, mint a pince. A pince tele van pókkal és dohos kérdésekkel. A mennyezet meg, nos, ott laknak az istenek. Vagy legalábbis az a gondolat, hogy valami nálunk nagyobb figyel. A Bluebeam legenda második lépcsője ezt a régi reflexet használja ki. Miután a talaj megingatta a régi történeteket, a következő lépés adni egy újat, ami látványos, egyszerű és mindenki számára azonnal érthető. A legenda ezt úgy hívja, űrbemutató, space show. Nem a szó romantikus értelmében, inkább úgy, mint egy színházi premier, ahol a közönség nem tudja, hogy ő maga is statiszta.
A módszer állítólag vizuális, hatalmas, vallási jellegű képek az égen, hangok, üzenetek, olyan jelenések, amik régiónként alkalmazkodnak a helyi mitoszokhoz, hogy mindenki azt lássa, amit látni akar. És itt jön az egész történet egyik legkellemetlenebb igazsága, nem a legendákról, hanem rólunk. Az ember nem a valóságot látja, az ember a valóságból történetet csinál. Ha az égen fény van, a kérdés nem az, hogy mi az, hanem az, hogy mit jelent. A jelentés pedig mindig ott ül a készen, a kollektív emlékezetben. A legenda szerint a második fázis célja az, hogy sok külön istenkép, profécia, jelkép és vallási várakozás egyetlen közös képé olvadjon. Nem úgy, hogy mindent megcáfol, hanem úgy, hogy mindent felülír egy nagyobb látványos állítással. Mostantól ez igaz. Nem kell hozzá kard, csak rendezés. A modern technológia pedig tényleg képes furcsa dolgokra. A tömegek manipulálásához nem kell feltétlenül sci-fi, sokszor elég, ha a trükk elég nagy és az ember elég kicsinek érzi magát tőle. A legenda szereti a hologram szót. Azért, mert a hologram ma már nem csak technikai fogalom, hanem kultúrkép, a tökéletes illúzió ígérete. Egy olyan kép, ami ott van, mégis megfoghatatlan. A valóságban persze a látványipar régebbi, mint a legtöbb ember gondolja. Van egy régi színpadi trükk, a füst, a tükröződés, a rejtett vetítés, ami már 200 éve is tudta azt, ami ma csodának neveznénk, ha nem láttuk volna a kulisszát. A modern kor csak annyit tett hozzá, hogy a kulissza sokszor már nincsen szem előtt. És ha az ember nem látja a kulisszát, akkor a színpad természetfelettinek tűnik. A Bluebeam második lépcsőjének lényege nem az, hogy mindenki rögtön térdre essen, a legenda ennél rafináltabb. A cél tömeges konszenzus élmény létrehozása. Az a pillanat, amikor a világ nem azért hiszel valamit, mert bizonyított, hanem mert mindenki azt mondja, márpedig ezt mindenki látta. Ez a mondat veszélyesebb bármilyen fegyvernél, mert a társadalmi valóság jelentős része így épül. Az ember társas lény. A többség véleménye sokszor a legkényelmesebb menedék. A tömegben a bizonytalanság is melegít. A legenda szerint a jelenés itt nem puszta fényjáték, hanem üzenet. Régi vallások félreértések voltak, az emberiségnek egységbe kellett rendeződnie, és a különálló hitrendszerek helyére egy új, összeolvasztott, konfliktusmentes világvallás lép. A finom irónia itt lakik ebben, hogy a konfliktusmentes általában azt jelenti, valaki dönt helyetted. A béke sokszor nem egy állapot, hanem egy szabályzat. És ha már szabályzat, a legenda szerint a látvány nem csak szép lesz, megkerülhetetlen. Világméretű, simultán olyan esemény, amit nem lehet egyszerűen legyintéssel elintézni. Mert a legyintéshez kell egy menekülőút, egy csendes tér, ahol az ember azt mondhatja, hogy engem ez nem érdekel. De mi van, ha az esemény ott van minden képernyőn, minden beszélgetésben és minden utcán? Mi van, ha a valóság közös programként fut? A Bluebeam legenda ezen a ponton átlép egy határt. A második fázis ugyanis már nem csak arról szól, hogy mutatunk valamit, hanem arról, hogy a tömegek érzelmi rendszere egyszerre mozduljon. A félelem és az áhítat ugyanis nagyon közeli rokonok. Mindkettő azt mondja, nagyobb nálam, mindkettő térdre tud kényszeríteni, csak az egyik könnyekkel, a másik pedig tasviharral. És itt jön a következő lépcső előszobája, mert a legenda még maga is beismeri, már amennyire egy legenda beismerni szokott, hogy a látvány önmagában nem elég minden embernek. Lesznek, akik csak bámulnak, aztán hazamennek. Lesznek, akik azt mondják, szép volt, de én inkább alszom. A legendának erre is van válasza. Ha a szem nem elég, jöhet a fej. Mi lenne, ha a jelenés legfontosabb része nem az lenne, amit az égen látsz, hanem az, hogy másnap reggel már vitatkozni sem mersz róla, mert úgy érzed, mindenki más ugyanazt látta, és te vagy az egyetlen, aki kilóg? Van egy mondat, amit ritkán mondunk ki, mert túl intim. A világ nagy része a fejünkben történik. A szem csak adatot hoz, a fül csak rezgést, a bőr csak hőmérsékletet, a jelentést, a valóság ízét az agy keveri hozzá, és ettől lesz a tapasztalatból történet. A Project Bluebeam legendája a negyedik falat itt töri át, a harmadik lépcsőnél. Azt állítja, ha a látvány önmagában nem elég, akkor a következő lépés az, hogy a látványt már ne kívülről néz, hanem belülről érezd. A legenda szereti a nagy szavakat, elektromágneses spektrum, hullámok, frekvenciák, műholdak, kétirányú kommunikáció. És bármilyen csábító is legyinteni rá, van egy apró kellemetlen tény. Az ember a saját életében már most is folyamatosan hullámok között él. Nem kell hozzá misztika, csak egy pillanatnyi csend, amikor rájössz, a levegő tele van láthatatlan forgalommal, jelekkel, üzenetekkel, időzítésekkel, a telefonod, a wifi, a kocsikulcs, a bluetooth mind ugyanarra a közös szokásra épül, hogy valami láthatatlanul utazik, és te közben teljes természetességgel éled tovább az életed. A 20. század elején ez varázslat lett volna, ma csak annyi, hogy nincs térerő.
A legenda harmadik lépcsője erre a normalizált csodára épít, és azt mondja, ha a jel képes eljutni a zsebedbe, akkor miért ne juthatna el a fejedbe is? Hát itt érdemes óvatosan lépdelni. A modern idegtudomány tényleg tud olyan dolgokat, amelyek néhány évtizede még szkifinek tűntek volna. Vannak módszerek, amelyek külső ingerekkel befolyásolják az agyi aktivitást. Vannak agy-gép kapcsolatok, amelyekkel az ember gondolattal irányít egy kurzort. Vannak eszközök, amelyek stimulálnak, tompítanak, hangolnak. Nem feltétlenül úgy, ahogy a legenda sugallja, de már elég közel ahhoz, hogy az ember elgondolkodjon, a határ nem fal, csak egy mozgó vonal. A Bluebeam mitosza ezen a ponton válik igazán veszélyessé és igazán csábítóvá, mert itt már nem arról beszél, hogy megtévesztünk, hanem arról, hogy átírunk. Nem a tényt, a tényhez fűződő érzést. És az emberi társadalmakban sokszor az érzés győz. A félelem például mindig gyorsabb, mint a bizonyítás. A pánik egyetlen délután alatt terjed, a cáfolat meg 2 hét alatt, és addigra már senki sem érdekel, mert a következő pánik épp megérkezett. A legenda szerint a harmadik lépcső lényege az, hogy az ember belső hangként tapasztaljon meg egy üzenetet. Az, hogy a te Istened szól hozzád, vagy most döntened kell, vagy ez a valóság. A finom irónia ebben az, hogy az emberiség története tele van belső hangokkal, csak eddig többnyire papok, költők és hadvezérek meséltek róluk, nem mérnökök. De a mitosz nem ott erős, ahol bizonyítható. A mitosz ott erős, ahol hihető, és hihetővé azt teszi, hogy a modern ember már amúgy is szétszabdalt figyelemmel él, a figyelem pedig ajtó. Az agy nem arra készült, hogy folyamatosan híreket kapjon. Nem arra, hogy állandó krízisüzemmódban működjön. A legendának itt nem is feltétlenül kell gondolatot sugároznia, elég, ha a tömeg pszichés állapotát olyan szinten tartja, ahol az emberek maguk kezdik el gyártani a következtetéseket. Mert egy feszült társadalom olyan, mint egy túlfeszített húros hangszer, ha csak hozzáérsz, már remeg. A Bluebeam harmadik fázisa valójában erről szól, kollektív hangolásról. Nem mindenkire ugyanazt a parancsot nyomni, hanem a környezetet úgy állítani be, hogy az emberek nagy része ugyanarra a következtetésre jusson. És itt kapcsolódunk vissza a második és harmadik részhez. Ha a Föld megingatja a régi történeteket, és az ég ad egy új közös képet, akkor a fejben már csak az marad hátra, hogy a kételyt egyetlen érzésé kovácsolják. Jobb, ha együtt mozdulunk. A legenda szerint ez az a pillanat, amikor a tömegek már nem csak nézők, már résztvevők, mert ami belül történik, azt az ember sokkal nehezebben vitatja meg. Kívülről lehet azt mondani, az csak fény, de belülről ott a legveszélyesebb mondat így hangzik, éreztem. És amit az ember érzett, azt ritkán engedi el, mert ha elengedné, be kellene ismernie, hogy az elméje becsapható, márpedig az ember a saját elméjében szeret király lenni, akkor is, ha csak egy fáradt bába trónon. A Bluebeam mitosza itt készíti elő a negyedik lépcsőt, a nagy univerzális krízist, mert ha a látvány már közös és az érzés már belső, akkor a következő logikus lépés a cselekvés. Egy cselekvés, ami önkéntesnek tűnik. Mi lenne, ha a legnagyobb manipuláció sosem az lenne, amit a képernyőn látsz, hanem az, hogy egy nap arra ébredsz, a saját gondolataid túl kényelmesen illeszkednek ugyanabba a történetbe, amit mindenki más is ismétel. A történelem egyik legmegbízhatóbb törvénye sosem került kőbevésve, mégis minden birodalom ismeri. Ha az emberek félnek, könnyebben egyeznek bele dolgokba. Nem azért, mert gyávák, hanem mert a félelem leszűkíti a világot. Olyan, mint amikor sötétben mész, nem filozofálsz az élet értelméről, csak azt keresed, hol a kilincs. A Project Bluebeam legendájában a negyedik lépcső nem technológiai bravúr, nem is teológiai trükk, hanem a legősibb emberi reakcióra épít, ha baj van, jöjjön valaki és vegye át. A forgatókönyv szerint ez a baj világszintű, látványos és lehetetlenül idegen. Egy fenyegetés, ami minden nemzeti vitát, vallási különbséget, hétköznapi ellentétet egyetlen pillanat alatt jelentéktelenné tesz, mert amikor a ház ég, a családi vita is csendben marad. A legenda itt hívja elő a nagy modern totemet, az ismeretlent az égen, az ufókat, az uapokat, azokat a jelenségeket, amelyeket egyszerre lehet kinevetni és rettegni tőlük, attól függően, hogy aznap milyen hangulatban ébredt a világ. A zseniális rész, már ha egy legenda lehet zseniális, az, hogy ez a fenyegetés nem igényel részleteket. A részletek csak vitát szülnek. Egy jó globális félelemnek elég egyetlen mondat, nem tudjuk mik ezek. Az emberiség ugyanis sok mindent elvisel, háborúkat, szegénységet, hazugságokat, sőt még a saját ellentmondásait is, de azt nehezen viseli, ha nem tudja, mihez képest él. A Bluebeam szerint a negyedik fázisban a világ elkezd gyorsulni. Hírek, incidensek és a valóság olyan fordulatokat vesz, amelyekről tegnap még azt mondtuk volna, ez biztos csak kattintásvadászat. A finom irónia itt az, hogy a modern ember már nem azt kérdezi, hogy valóban megtörtént, előbb azt kérdezi, trende?
És ha trend, akkor az igazság általában másodlagos. A tömeg elkezdi kezelni a helyzetet, mielőtt még értené. Mint amikor pánik van a szupermarketben, senki sem tudja, miért fogyott el a liszt, te sem tudod, de mégis visszajársz a szupermarketbe, hogy lisztet akarsz venni, miközben semmi szükséged nincsen rá. A legenda 4. lépcsőjében a fenyegetés a végső ragasztó, nem azért, mert legyőzhetetlen, hanem mert kívülről jön, és a kívülről jövő ellenség mindig kényelmesebb, mint a belső konfliktus. Ez a pszichológia olyan régi, mint a falvak kerítése. Ha jönnek a farkasok, a szomszéd már nem ellenség, hanem szövetséges. Még akkor is, a tegnap este még arról vitátkoztatok, kié a tyúk. A Bluebeam mitosza azt állítja, hogy a nagy félelem után a világ vezetői eljutnak a logikus következtetéshez. A nemzetek közötti versengés luxus, fegyverek, hadseregek, határok mind veszélyes a globális túlélés szempontjából. És akkor hangzik el az a mondat, amit a történelem már sokszor hallott, csak más jelmezben, most össze kell fognunk. Ez a mondat önmagában szép, csak a kérdés az, ki fogja megmondani, hogy hogyan. Mert az összefogás gyakran úgy kezdődik, hogy valaki elővesz egy listát. Mit lehet mondani, mit nem, mit lehet kérdezni, mit nem, mi a felelősség és mi a rendbontás. A legenda szerint a 4. fázisban az emberiség eljut odáig, hogy már nem csak elfogadja a központi irányítást, hanem követeli, nem úgy, mint egy elnyomást, hanem úgy, mint egy mentőcsónakot. És itt van a történet egyik legfeketébb humora, az ember néha úgy menekül a félelem elől, hogy egy másik félelmet választ, csak azt, amelyikhez jár kézikönyv. A mitoszban persze az idegen invázió végül lelepleződik, hamis, a világ pedig legenda szerint akkor döbben rá, hogy a saját reakciója volt a valódi fegyver. De addigra már késő, mert ha az ember egyszer átadta a kulcsot a biztonságért cserébe, ritkán kapja vissza ugyanazzal a természetességgel. A biztonság íze ugyanis gyorsan függőségé válik, mint a meleg szoba télen. Miután megszoktad, nagyon nehéz visszamenni a hidegbe, még akkor is, ha a hidegben legalább te döntöd el, merre mész. A legenda 4. fázisa nem a csillagokról szól, hanem rólunk. Arról, hogy mi történik egy társadalommal, amikor a félelem közös nyelvé válik. És arról, hogy a közös nyelvnek mindig van egy szótára. Valaki írja, valaki szerkeszti, és valaki eldönti, melyik szó lesz veszélyes. Mi lenne, ha a nagy fenyegetés igazi célja sosem az lenne, hogy elhitesd az emberekkel, vannak idegenek, hanem az, hogy elhitesd velük, a szabadság túl kockázatos, és jobb, ha egyetlen kéz fogja a kormányt? A nagy események után mindig jön valami sokkal veszélyesebb, mert unalmasabb. A rendszeresítés. A pánik hangos, a romok látványosak, a történelmi pillanatokhoz zenét is lehet írni, de az igazi változás általában úgy érkezik, mint egy friss szabályzat a postaládában. Nem üt, nem vág, csak lassan átírja, mi számít normálisnak. A Project Bluebeam legendája szerint a 4. fázis a globális fenyegetés valójában csak kapu. A kapu mögött pedig nem ufók várnak, hanem űrlapok, nem csillagközi csaták, hanem új protokollok, nem szörnyek a város felett, hanem értesítések a városban. A legenda itt válik különösen nyugtalanítóvá, mert nem valami fantasztikumot mutat, hanem valami ismerőst, a mindennapok lassú átformálását, először is pénz. A mitosz szerint a régi pénz, a készpénz, a nemzeti valuták eltűnnek, és helyükre jön egy egységes elektronikus rendszer. Papíron ez jól hangzik, gyors, tiszta, átlátható, kényelmes. Kényelem a modernkor igazi vallása, csak ritkán nevezik így. A finom irónia ott ül a részletekben, a kényelem mindig cserébe kér valamit. A kérdés az, hogy mit? Mert a készpénz csúnya, gyűrött, néha koszos, de van egy tulajdonsága, amit a modern rendszerek nem szeretnek. Néma. Nem kér engedélyt, nem hagy nyomot olyan könnyen, nem tárgyal, csak létezik, mint egy régi módi szabadság, amit az ember a zsebében hord. Az elektronikus rendszer ezzel szemben csodálatos. Mindent tud. És ami mindent tud, az mindent szabályozni is tud. A legenda szerint a rend nem hirtelen diktatúraként érkezik, hanem mint észszerű frissítés. Több biztonság, kevesebb félreértés, kevesebb szélsőség, kevesebb kockázat. Ezek olyan szavak, amik ellen nehéz tiltakozni, mert mindenkinek van hozzá személyes emléke, amikor szüksége lett volna rájuk. A második, a hűség. A mitosz szerint a nemzeti identitás túl veszélyes, mert megosztó. A vallási identitás túl veszélyes, mert konfliktus szül. A család túl veszélyes, mert erősebb lojalitást ad, mint az állam. Az egyéni kreativitás pedig, az mindig kockázatos. Ezek a mondatok első hallása groteszknek tűnnek, de a legenda pont ebben jó. Nem azt állítja, hogy valaki így gondolkodik nyíltan, azt állítja, hogy a rendszer így viselkedik, ha egyszer a fő célja a kontroll. Mert a kontroll nem szereti a párhuzamos hűségeket. Egy stabilan irányítható társadalomban a hűség olyan, mint a folyó. Jó, ha egy mederben fut. A túl sok mellégág, csak bonyolult.
A harmadik a közös valóság. A legenda szerint a nagy krízis után a világ nem bírja elviselni a vitát. A vitát a rendszer úgy kezeli, mint fertőzést, ha túl sokáig hagyott terjedni, láz lesz belőle. Ezért jön a szelíd egységesítés, mi számít ténynek, mi számít károsnak, mi számít veszélyes kérdésnek. Nem úgy, mint egy cenzor vörös ceruzája, inkább úgy, mint a platformok apró, automatikus gesztusai. Ezt a tartalmat ellenőrizték, ezt a fiókot korlátozták, ez a téma érzékeny. A történelemben a legnagyobb fordulatok mindig a nyelvben kezdődtek. Ha átírod a szavakat, átírod a gondolatot, ha átírod a gondolatot, átírod a valóságot. A legenda szerint ez a csendes átalakulás a legfontosabb része a folyamatnak. Mert a nagy esemény után a tömeg már nem akar hős lenni, a tömeg csak élni akar, és az élni akarás könnyen csúszik át abba, hogy csak hagyjatok békén. A rendszer pedig pont ezt kínálja, békét, nyugalmat, biztonságot, és az árát apró betűvel írja. A negyedik a szokás, mert ha egy új rend elég sokáig tart, a gyerekek már abba születnek bele. A gyerekek pedig nem lázadnak az ellen, amit természetesnek éreznek. Az ember nem forradalmárként jön a világra, hanem alkalmazkodóként. A forradalom tanult viselkedés, és a rendszer mindig igyekszik elhitetni, hogy a forradalom felesleges dráma. A legenda itt nem látvány fest, hanem rutint, digitális azonosítás, központi protokollok, egységes pénz, egységes narratíva, egységes reakciók. A tökéletes hatalom nem ordít, a tökéletes hatalom halkan működik, mint egy jól karbantartott gép. És miközben a világ lassan belerázódik ebbe az új normalitásba, a történet utolsó csavarja ott bújik meg a sarokban, hogy az emberek végül már nem emlékeznek pontosan, mit adtak fel, csak azt érzik, legalább nincs káosz. Mi lenne, ha a nagy krízis után a világ legnagyobb változása nem az lenne, amit elveszítünk, hanem az, hogy mennyire gyorsan megtanuljuk szeretni a ketrecet, mert kényelmesebb, mint a bizonytalan szabadság. A legjobb legendák sosem ott buknak el, ahol a leglátványosabbak. Nem az égen levegő jelenésnél, nem is a globális pániknál, hanem a prózai résznél, ahol valakinek ki kell cserélnie egy biztosítékot. A Project Bluebeam története grandiózus, túl szép, túl kerek és túl filmszerű. És a történelem bármilyen kreatív is általában nem ilyen udvarias. A történelem inkább szétesik, mint összeáll. A világ inkább zaj, mint forgatókönyv, szóval dobjuk le a bombát. Egy világméretű, tökéletesen összehangolt művelethez nem elit kell, hanem rengeteg ember. Olyanok, akik tényleg értenek a technikákhoz, az infrastruktúrához, a gyártáshoz, a karbantartáshoz, az adatfolyamokhoz és a biztonsághoz. A legenda szeret egyetlen képet, ők odafent. De a valóságban az odafent is lent működik. Szervertermekben, kábelekben, csatlakozókban, protokollokban, ügyeletes műszakokban, és minél nagyobb a terv, annál több a csavar, annál több a hiba, annál több a pletyka, annál több a kiszivárgás. A világ tele van emberekkel, akik képtelenek megtartani egy titkot, és ez még akkor is igaz, ha a titok csak annyi, hogy diétázom. A Bluebeam narratíva globális összeesküvést feltételez globális fegyelemmel, a történelem pedig azt mutatja, az emberi rendszer ott omlik meg, ahol a leggyengébb, vagyis a mindennapi emberi természetnél. Most csak képzeljük el, hogy a Truman Show-ban ott is nehéz volt egy emberrel elhitetni, hogy egy másik valóságban él. Mi történne, hogyha ezt egy egész bolygóval csinálnák? A legenda második lépcsője ott csúszik félre, hogy összemossa a modern vizuális trükköket a fizikai valósággal. AR, CGI, színpadi vetítések, ezek lenyűgözőek, de van egy közös tulajdonságuk, körülményfüggőek. Fényviszony, páratartalom, nézőpont, távolság, felhőzet, városi fényszennyezés, kamera versus szabad szem. A valóság nem stúdió, nincsen take-two, és ha egy ekkora trükkbe hiba csúszik, az nem kicsit kínos, az világszintű lelepleződés. A legenda pont azt igényli, amit a legnehezebb, tökéletes egységességet, miközben a bolygó a káosz mintapéldánya. A harmadik lépcső a legijesztőbb és ezért a legcsábítóbb, mert ha azt elhisszük, akkor mindenre van magyarázat. Miért hisznek az emberek hülyeségekben, miért csinálnak irracionális dolgokat, miért mennek falnak? Csak hogy az agy befolyásolása valóságosan létező dolog, de nem úgy, ahogy egy legendában. Inkább olyan, mint a meteorológia, lehet hatni rá egy kicsit, lehet mintázatokat felismerni, de pontosan irányítani tömegesen, hát az már nem technológia, hanem science fiction. A valós befolyásolás sokszor egyszerűbb, stressz, információs túltöltés, folyamatos fenyegetettségérzet, közösségi nyomás. Ehhez nem kell műholdas gondolatsugár, ehhez elég egy világ, amelyik állandóan fel van húzva, mint egy órarugója. A Bluebeam itt túl nagyot akart markolni, a valóságban a manipuláció ritkán telepatikus, sokkal inkább szociális.
A legenda alapja az, hogy a hit lecserélhető egy új egységes világvallásra, de a történelem tele van példákkal, amikor a hatalom megpróbálta a vallást eltörölni vagy lecserélni, és többnyire az lett a vége, hogy a vallás alkalmazkodott, rejtőzött, majd visszatért. A hit nem csak dogma, a hit közösség, identitás, családi emlék, gyász, ünnep, nyelv, szokás. Ezeket nem lehet egyszerűen kicserélni, mert nem egy szoftververzió, inkább egy generációk óta futó életmód. Egy hamis zászlós művelet kis léptékben sajnos elképzelhető, a történelem ismer példákat, de egy világméretű invázió már túl sok fronton bukhat meg. Radarok, civilek, amatőr csillagászok, repülésirányítás, műholdképek, független források, országok közti rivalizálás. A legenda itt feltételezi, hogy mindenki ugyanabba az irányba húz, a valóságban a világ pont attól világ, hogy nem húz. A Project Bluebeam, mint konkrét névvel ellátott 4 lépcsős tökéletes terv így ebben a formában túl sok helyen törik. Túl sok ember kell hozzá, túl sok a technikai korlát, túl sok a kiszámíthatatlan tényező, de az 1% ott marad, mert a legenda nem a semmiből született. A modern világ tényleg ismeri a pszichológiai műveleteket, a propaganda hatását, a félelem politikai erejét és azt a tényt, hogy a valóságérzékelésünket képernyők és narratívák közvetítik. Vagyis lehet, hogy nincs Bluebeam mappanévvel egy fiókban, lehet, hogy nincs egyetlen karmester, de a hangszerelés az sok helyen adott. A legenda nem arról szól, hogy ők mit csinálnak velünk, hanem arról, hogy mi mit engedünk meg, félelemből, fáradtságból és kényelemből, és ez az a rész, ami már nem legenda.